Good evening, everybody. Jó estét mindenkinek! So everybody can hear me well? Yes. Mindenki jól hall-e? Ez volt a kérdés? Igen. Okay, good. This year we are going to deeply discuss the essence of life and uncover the mystery of life. Ebben az évben mélyebben belemegyünk abba a témába, hogy megvizsgáljuk, mi is az élet lényege, és felfedjük az élet misztériumai, titkait. This series of lectures, you will understand the difference from image medicine or the IQ point of view and from the modern science point of view, how we understand the life differently. Ebben az előadás sorozatban elég világosan látni fogjátok, hogy hogyan értelmezzük és érzékeljük és értjük meg az életet Csikung és a képmedicina szempontjából, illetve a modern tudomány szempontjából. We will understand deeply the knowledge from body point of view and from the life point of view. И также мы Meg fogjuk érteni mélyebb szinten a tudást a test szempontjából nézve, illetve az élet szempontjából nézve. So, yeah, in general, the whole topic that is, uncover the mystery of life. But in this topic, there are many small topics. Tehát az előadás sorozat fő témájának ez a címe, hogy felfedjük az élet titkait, misztériumait. De nagyon sok kisebb téma lesz ebben az előadás sorozatban majd. Could you please fix the screen because you didn't fix it? Thank you. Fixed already. Okay. Today, I was thinking again. Yeah, it is really a difficult topic. Tehát már átgondoltam ezt, és látom, hogy ez egy nagyon bonyolult téma, nagyon nehéz téma. How can we understand, how we can answer the question, what the life is? Потому что Azért, mert hogyan is tudjuk megválaszolni ezt a kérdést, hogy mi az élet. что такое жизнь? I think it is more difficult to answer what the life is than what the chi is. Azt hiszem, hogy arra a kérdésre nehezebb válaszolni, hogy mi az élet, mint arra a kérdésre, hogy mi a chi. When we have a question, like what the life is, maybe we don't know how to answer this. And then we need to use the way of thinking. И когда у нас felmerül ez a kérdés, hogy mi is az élet, lehet, hogy nem tudunk rá válaszolni. Úgyhogy el kell kezdenünk használni egy másfajta gondolkodásmódot. So, uncover the mystery of life. First, we need to answer the question, what the life is. És ahhoz, hogy fel tudjuk fedni az élet titkait, válaszolni kell arra a kérdésre, hogy mi is az élet. Yeah, what's the life? What is the life? Что Mi az есть? élet? We do know in the IQ and the image medicine, we have the model of the life. Мы знаем в Csikung. Tudjuk, hogy a Csikungban és a képmedicinában megvan az életmodellje. Let's see. Maybe not this way.
Oh, here. Yeah, here. Okay, so can you see the PPT? Yes, I can. Tehát látjuk-e a PowerPoint bemutatót? Igen, látjuk. Okay, I don't see. Okay. Yeah, now let's think. Let's try to answer a question which we don't know. Sadly, we don't know how to answer. И давайте подумаем. Gondolkodjunk, hogy hogyan tudunk megválaszolni egy olyan kérdést, amire hirtelenében nem ismerjük a választ. Nem tudjuk megválaszolni. We really don't understand how we can answer the question, what the life is. И мы правда не Tényleg nem понимаем. értjük azt, hogy hogyan tudjuk megválaszolni ezt a kérdést, hogy mi az élet. Don't understand the change. I can see the PPT, Shifu. You see one picture or Yes, now I see one picture. one picture, okay. Yes, just only the main screen. No, the sidebar. That's right, because for me it's changed. I have two. Ezt a PowerPoint prezentáció beállításáról beszélgetünk. De most már szerintem jól látja mindenki. Okay, now get it. Okay, so from this so we need to think in which way we can answer the question. И мы Át kell начинаем... gondolnunk, hogy milyen módon tudnánk megválaszolni ezt a kérdést. Yeah, if we don't know really how answer what the life is, and then first idea is what we need to list different kind of life. И если мы не Ha знаем, nem tudjuk megválaszolni a kérdést, hogy mi is az élet, akkor fel kell sorolnunk, meg kell néznünk különböző életformákat. We see there are many kind of lives. There are different plants. There are different flying birds. There are different animals. There are sea lives. раскрывай глаза, Ugye vannak наблюдаем. szemeink, és a szemünkkel látjuk, hogy vannak különböző életformák. Vannak ugye különböző növények, repülő madarak, állatok, tengeri élőlények. Also, we know for small bacteria, virus, that is also a kind of life. Мы És знаем, azt is что tudjuk persze, hogy a icipici baktériumok és vírusok szintén valamilyen életformák. Even we know also we call the lives alien from other planet. И также мы знаем, что Tudjuk azt is, hogy vannak más bolygókról, planétákról származó életformák is. So all this is life. És ez így mind együtt, ez mind élet. Except this kind of life which visible. Yeah, this life, it is visible. And there are other kind of lives, invisible. и помимо этой... És ezek az életformák láthatóak, de vannak olyan életformák is, amelyek láthatatlanak, amelyek nem láthatóak számunkra. Probably in many people's mind, the concept of life only means visible life, which
there are physical body. Valószínűleg nagyon sok ember fejében a létező életformák csak azok, amelyek láthatóak, tehát amelyek testtel rendelkeznek, és láthatóak szabadon. If we cannot see them, we don't call it the life. Ha nem rendelkeznek fizikai testtel, nem látjuk őket, akkor általában nem ezeket a formákat nem tudjuk életnek nevezni. So is a life or not? Például a lélek az egy életforma, vagy sem? And there are higher spirit, God, different kind of God, right? We call the God life or not? Vannak ugye a felső létezők, a felső magasabb rendű lelkek és az Isten. Ők életformák, vagy sem? Also, there are lower lives, like in the hill, ghost. Are they lives or not? De vannak alacsonyabb rendű életformák is, mint például a kísértetek. Ezek életformák, vagy sem? Élet? Ez. Really understand here what we are going to discuss, the life, we need to give a definite definition. Ahhoz, hogy jól, igazán megértsük, amiről beszélgetni fogunk, hogy mi is az élet, és az élet titkai, ehhez egy egyértelmű definíciót kell adnunk az életről. We want to talk about human being. És itt mi, ahogy az életről beszélünk, itt egészen pontosan az emberi lényről fogunk beszélni. When we return back from the wide concept what the life is to individual life, human beings, and then it is much easier to touch the essence of life. Amikor a széles koncepciókból visszatérünk a szűkebb koncepciókba, az emberi lény életformájába, életére, akkor sokkal könnyebb megérinteni ezt a témát, hogy mi is az élet. Okay, so we come to another question. Elérkeztünk egy másik kérdéshez. Ki vagyok én? What the human being is. Vagy pedig mi is az emberi lény? So from this model, from this life model, let's see first. As a human being, we have three parameters: physical body, energy, and our spirit or consciousness or mind. Az életmodell alapján emberi lényként 3 fő összetevőből állunk mi, vagyis annyival rendelkezünk. Az egyik a fizikai test, az energia és a szellemünk, vagy a tudatosságunk. As a life, we have these 3 parameters. Élőként, mint élet, ezzel a 3 paraméterrel rendelkezünk. So here we discuss the life, who has a physical body, and who has energy, and who has the mind. És itt, hogy megbeszélgetünk az életről, azokra gondolunk, akiknek van fizikai teste, energiája és elméje, szelleme. Ha nincs elme, akkor ezt nem hívjuk életnek. Ha nincs test, azt sem hívjuk életnek. Okay, and then the concept have been definitely focused on this kind of your life, human being, body with energy and mind together. Az életnél mindenképpen erre a modellre fókuszálunk, az emberi lénynél, ahol jelen van a test, az energia és a szellem. We're going to discuss what the human being life is. Arról fogunk beszélgetni, hogy mi is az ember élete, tehát mit jelent ez. When we discuss the human being life,
there are huge questions again. És amikor az emberi lény életéről beszélünk, akkor hatalmas kérdések jelennek meg ismét. For example, as a human being on the earth, what's a relationship between human being and the earth? Например, мы смотрим, Például, mint emberi lények, akik a Földön élnek, mi a kapcsolat az emberi lények és a Föld között, a bolygó között? As a human being, what's a relationship between human being and other lives? и будучи человеком, какие Emberi lényként mi a kapcsolat az ember és más életformák, más élőlények között? Human being on the earth or in the universe, what is our position? És emberi lényként a Földön, illetve az univerzumban mi is a mi helyzetünk? Are there a higher spiritual level life than human being? Or are there lower level beings than human being in intelligence? есть более высокого Vannak-e magasabb szinten lévő létezők, mint az emberi lény, vagy illetve intellektuálisan alacsonyabb szinten lévő létezők? We talk about the life just from ourselves. И это lегко, потому что Ez сейчас egy könnyű, mivel hogy az életről saját magunk által beszélünk, a saját magunk szempontjából. Yeah, we usually, when we think about what the life is, suddenly we have so many things we don't know. És amikor elgondolkodunk azon, hogy mi is az élet, hirtelen olyan sok minden jelenik meg, amit nem ismerünk, olyan sok minden van, amit nem tudunk. For example, why a human being can create tools to make different new things, and no any other animals have this intelligence to create something. например, Például почему az, hogy miért van az, hogy az emberi lény képes eszközöket létrehozni, és azok segítségével valamit megalkotni. És miért van az, hogy más állatok például nem képesek erre, hogy valamit alkossanak. не обладают, например, животные? I'm sure to research, to understand what the life is, this kind of question probably is more interesting. И я уверен, что És vagyok abban, hogy ahhoz, hogy kutassuk azt, hogy mi is az élet, az ilyenfajta kérdések nagyon érdekesek, és nagyon izgalmasak. How we make a new life. например, Például как az, hogy hogyan hozunk létre egy új életet. Yeah, these things we don't need to think. This is just natural. кажется, что об этом Ugye не nem нужно. kell gondolkodnunk, ez egy teljesen természetes folyamat. The natural procedure, even we don't need to have knowledge, all animals have the abilities to make next generation. Это естественный Ehhez a процесс. természetes folyamathoz semmiféle tudásra nincs szükségünk. Ezt az állatok is képesek létrehozni a következő generációt. So we do understand when man and woman contact each other, it probably can make a new life. И мы És ugye Natural procedure. But понимаем, what is deep? что если мужчина и женщина tehát megértjük azt, hogy egy nő és egy férfi ugye tud egymással kapcsolódni, és létre tudnak hozni egy új életet. Ez egy természetes folyamat. So in this direction, for the physical life, there are a lot of research. и здесь на уровне Ezt физики a területet vizsgálva, ugye a fizikai irányból az életet, nagyon sok kutatás létezik. Yeah, this, for example, this is two cells, one from man, one from woman. The sperm and the egg joined together, a new life formed. и, например, De есть ebben az esetben például, hogy egy két sejtről beszélünk, férfi és a női sejtről, tehát egy spermium és egy petesejt összetalálkoznak, és ebből egy új élet indul. From the science point of view,
we do know there are more deep research, and they found the life in general has come from gene. The gene gave the life. Tudományos kutatások pedig ugye megvizsgálták ugyanezt a folyamatot, és azt megállapították, hogy az élet a génekből jön, tehát ez egy genetikai folyamat, hogy a következő élet létrejön. About genes, there are RNA and DNA. A génekben ugye van RNS és van DNS. This DNA keeps our information. Human DNS az, ami hordozza az információnkat, az emberi információt. The DNA keeps what we looks like how high we can be, the physical body's information. ДНК хранит A информацию. DNS az, ami hordozza azt az információt, hogy nézünk ki, milyen magasan nőhetünk meg, tehát fizikai test információját hordozza. This is a really good knowledge. Now the whole world, there are so many research about DNA, RNA and protein. Это Ez egy nagyon érdekes és nagyon hasznos tudás, világszerte kutatják a DNS, az RNS és a fehérjék kapcsolatát. There are some ideas. If we change DNA, the human being's physical structure can be changed. Есть определенные идеи. Vannak olyan kutatások, ugye, hogy ha megváltoztatjuk a DNS-t, akkor az emberi lény is megváltozik, az emberi test is megváltozik. Some opinions, for example, why human beings have been developed so quick? Есть, например, такие. Van néhány olyan vélemény, hogy miért is fejlődtek az emberek olyan gyorsan, tehát az emberiség miért fejlődött olyan gyorsan. Maybe the human being's DNA have been changed. Lehet, hogy az emberi lény DNS-eit megváltoztatták, vagy megváltozott. Yeah, like before, if the human being came from monkey, right? If the DNA no change, naturally will not change. But if a kind of life which changed the DNA of monkey, maybe it will become the human being. És például, ha azt nézzük, hogy azt mondják, ugye, hogy az emberi lény a majomból származik, hogyha természetes módon a DNS-ek csak úgy nem alakulnak rá, de lehetséges, hogy átalakították a majmok DNS-ét, és így létrejöhetett az ember. Yeah, because now scientists really have this kind of technology. Let's gene recombination. And then a new kind of life can be created. Hát, hogy ugye manapság a tudomány már képes erre a folyamatra, a génszerkesztésre. És ez alapján teljesen új életet tudnak létrehozni. Scientists find the essence of the life. Most hirtelen úgy tűnik, hogy a tudósok megtalálták az élet lényegét. And it doesn't matter human being or animals. Yes, same. All these lives, if we change DNA, the life can be changed. Nem számít, hogy emberi lényekről vagy állatokról beszélünk, hogyha megváltoztatjuk a DNS-t, megváltozik az élet. And many disease, people get disease because the DNA damaged or changed. И зачастую люди Nagyon заболевают. sok betegség onnan jön, hogy a DNS megsérül. It seems this is really reasonable and very attractive theory. Кажется, что это очень разумно. Hogy ez a fajta elmélet, ez egy nagyon értelmes és hasznos, But years ago, lenyűgöző. some conference in United States, some scientists just said, DNA can be changed by environment.
И пару лет назад на научной De конференции néhány évvel ezelőtt egy tudományos konferencián pár tudós azt mondta, hogy a DNS-t a környezet is megváltoztathatja. And also, we know there are many methods which can change DNA. Chemical method, radiation. и мы знаем много Ismerünk методов. több olyan módszert és hatást, ami megváltoztatja a DNS-t. Például vannak a kémiai módszerek, a sugárzás. Like the Chinese doctor Jiang Kanzheng, who used the field transmission to use one life's field influence another life, also can change DNA. Либо как один Volt egy kínai tudós, aki felhasználta a mezőátalakítást, hogy az egyik élőlény mezője hatással van a másik élőlény mezejére. This kind of knowledge, the result, we do understand the physical gene can be changed. The physical structure can be changed. исходя из различных Ezek исследований. után, ha megnézzük ennek a tudásnak az alapjait, akkor megállapíthatjuk, hogy a fizikai, a gének megváltoztatóak, a fizikai szerkezet átalakítható. Different kind of cells or eggs or sperm, when they join together, even like trees, one common tree's branch put in another tree's branch, it grows. So the fruit will change into new one. És gyakorlatilag az a folyamat, amikor két sejt egyesül, hogy petesejték és egy spermium, egybeolvadnak és fejlődésnek indulnak, az ugyanolyan folyamat, mint amikor egyik fát beoltják a másik fának az ágával, és megváltoznak a gyümölcsök. I'm here. Can you hear me? No, it's okay. Yeah. So let's analyze. As a life, we have the three parameters. The body, we have way to change it. Итак, как жизнь мы Ha обладаем. elemezzük az életet, akkor látjuk, hogy van testünk. A testünk változtatható. What we like to have is, can we somehow to change DNA or RNA or something else, which we can keep our physical body healthy for the whole life? És hogyha innen indulunk el, tudunk olyan módszert alkalmazni, amivel megváltoztathatjuk a DNS-t, az RNS-t, vagy valamelyik részt úgy, hogy az egész életünkben egészséges maradjon a testünk? Which we can live much longer, maybe a few hundred years. És hogyha képesek lennénk megváltoztatni a DNS-ünket valahogyan, akkor képesek lennénk akár több száz évig is élni. It seems very interesting. Ez nagyon érdekesnek tűnik. Это очень интересно. Yeah, but until now, still there is no this kind of technology which we can change our DNA and to live much longer. De mai napig nem áll még rendelkezésünkre ez a fajta technológia, amivel megváltoztathatjuk a DNS-ünket, és sokkal hosszabb ideig élhetünk. But at least this is a way, and it can be. After some DNA change, people's life really can be prolonged. Но как Ez egy lehetőség, egy ilyen technológia, hogy miután megváltoztatjuk az emberek DNS-ét, meghosszabbítjuk az életüket. Okay, now let's discuss. This is not science. Let us just open your brain to think about it. Если это не наука, Beszéljük ezt meg. Ugye ez itt most nem tudomány, hanem egyszerűen csak nyissátok meg az elméteket, és engedjétek be az információt. Hogyan lehet meghosszabbítani az életünket? Now it's winter, and suddenly the green
disappeared. Сейчас зима, и Most внезапно ugye tél van, és a zöld színek eltűntek. Become cold. And so many plants, so many insects have to die or change. És ilyenkor az időjárás is hideg lesz, és nagyon sok növénynek, illetve rovarnak el kell pusztulnia, vagy át kell alakulnia. We are sure human beings also changed, but maybe we changed outside condition and we don't feel big change about our own body. И человек тоже поменялся. Az embernek is változnia kell, de itt nem jönnek olyan nagy változások, csak a testünket tudjuk érezni. Внутри собственного тела. But anyway, we do see with our eyes the energy can strongly influence the body, the life. Но в De azt любом látjuk a saját szemünkkel is, hogy az energia nagy hatással van az életre. And if we research, for example, what kind of energy can influence our life and how we can use them, still we don't have this knowledge. Если мы Tudjuk azt, hogy milyen fajta energia tud hatni az életünkre, és hogyan tudjuk ezt használni. Sajnos nincs igazi tudásunk még ezen a területen. For example, in lower temperature, we can live longer, or 1 year there are 4 seasons clearly, we can live longer, or we live in always the stable temperature. So in which way we can live longer and health better? Például alacsonyabb hőmérsékleten tudunk-e hosszabb ideig élni, vagy ha 4 évszakban élünk, úgy tudunk-e hosszabb ideig élni, vagy egy stabil hőmérsékleten alatt tudunk-e hosszabb ideig élni. Ez a tudás még nincs meg. So if we research on the earth, different regions of people, their health, their age, we do find very hot place. Usually people live shorter. Tehát ha megvizsgáljuk a Föld különböző területein élő embereket, akkor ahol nagyon meleg van, ott rövidebb ideig élnek az emberek. Ez a tudás, ezt megkapjuk, ezt az információt. No one place people will not get sick. Everywhere people can get sickness. Az is nyilvánvaló, hogy nincs olyan hely a világon, ahol senki nem lesz beteg. Bárhol megbetegedhetnek az emberek. Our age, our growth, our health connect with what kind of conditions? Szóval utána elgondolkodhatunk, hogy az életkorunk, az állapotunk, az egészségünk milyen kondíciók, külső körülményektől függ. On the earth, we cannot live as long as we want. На Земле у нас A не Földön nem élhetünk olyan hosszú ideig, amennyi ideig szeretnénk. Is this because the position of the earth, or it is because DNA of human being? Mit gondoltak, hogy ez a Föld helyzete miatt van így, vagy az emberi DNS miatt van így? So one idea is our DNA determines our age. Одна из Az egyik идей, elmélet az, hogy a DNS-ünk határozza meg az életkorunkat. So the DNA controlled your life. When the DNA breaks, for example, 1,000 times, and then it will not break, people will die. например, говорится о том, Például ugye a DNS, ha osztódik, ezt megteszi 1000 alkalommal, és aztán, ha nem megy tovább, akkor az ember meghal. этот процесс останавливается, и тогда жизнь больше не продолжается.
So is that really the DNA control our life? Tényleg a DNS kontrollálja az életünket? Okay, there is some knowledge or some talking. In the earth, in the center of the earth, the sphere of the earth, there is another kind of world. There, no rotation just like on the earth. There may be also no radiation from other planet out space. And it's said in there, the people's life lives much, much longer. Van egy olyan tudás, ami szerint egy elmélet, ami szerint a Föld középpontjában létezik egy másik világ, és hogy ott nincs forgás, nem éri sugárzás más planétákról, és ott az emberi élet sokkal, de sokkal hosszabb. Because the position changed, the life changed. Because the position changed, the time changed. Меняется позиция. Ez egy más hely, más pozíció, megváltozott, itt megváltoztak a körülmények, és az élet is. Van egy olyan elmélet is, hogy amikor a sebességed változik, akkor az idő is megváltozik vele együtt. We always think the time is unchanged, impossible to change. That means every day is the same, always the same time. But Einstein's relative theory told us the time can become shorter, quicker. Van egy olyan elképzelésünk, hogy az idő az egy stabil, megváltoztathatatlan dolog, hogy egy nap az mindig ugyanolyan hosszú. Viszont Einstein relativitás elmélete azt mondja nekünk, hogy lehet gyorsabb és lassabb is az idő. Can be changed also. Tehát ha az idő megváltozik, akkor lehet, hogy az életünk is nagyon megváltozik vele együtt. About DNA? The DNA also will change, not split so quick, or what? Mi a helyzet a DNS-ben? A DNS is megváltozik, nem fog olyan gyorsan osztódni? Yes, still we have no idea. Мы не знаем. Ezt még nem tudjuk. In ancient China, Chinese culture also always said people's life are different because we are in different kind of world. Different kind of world have different kind concept of the time. Ősi kínai tudás szerint azt mondták, hogy az emberi élet különbözik, mert különböző időben található. És ahogy az idő változik, úgy változik az élet is vele. In the sky or another space, another world, one day is there, it is 1 year on the earth. És ugye különböző világokban különböző az idő. És mondjuk egy másik világban, egy másik dimenzióban egy év, az itt a Földön csak egy nap. Some events, some people disappeared. And then after 20 years, return back to the earth. And his age looks no change. Voltak olyan esetek is, amikor bizonyos emberek eltűntek. 20 év múlva visszakerültek ismét a Földre, megjelentek, és úgy tűnt, hogy nem öregedtek semmit. Nem változott a koruk. A Földön közben ugye nagyon sok ember eltávozott közben. It seems connects not only our DNA, it connects our location in the universe. Úgy tűnik, hogy az emberi élet nem csak a DNS-ünkről függ, hanem az univerzumon elfoglalt hely, ahol jelen vagyunk.
this is guess. Also, we can guess. Yeah. People's life connect with rotation. И также похоже, что жизнь És человека ez is egy elképzelés, hogy az emberek élete kapcsolatban van a forgással. From this physics point of view, we can explain the life is protein, muscular, and then atoms, and then particles. И с точки зрения физики мы можем A fizika объяснить, szempontjából is megmagyarázható az élet. Fehérjékből, szénhidrátokból áll. So, and then it seems the life connect with a kind of rotation. It's turning. и Úgy похоже, tűnik, что hogy az élet kapcsolatban áll egyfajta forgással. Mozog, forog. Electrons rotate around the kernel of a term, and электроны rotate around the Earth rotate around the sun. Everything is turning, circling. Az электроны elektronok is forognak, vagy keringenek a protonok körül. A Föld is forog a nap körül. Vagy kering a nap körül, bocsánat. Inside the body, same. Yeah, everywhere is rotating. A testen belül ugyanez a helyzet, mindenütt jelen van ez a forgás. From this point of view, life is a kind of circling. И Ebből a szempontból egyfajta körbeforgás az élet. The interesting thing is the DNA is also a kind of rotating. интересным Ami здесь nagyon érdekes, hogy a DNS is egyfajta forgást végez, körbeforog. It's also moving. оно также Ez is движется. mozog, a DNS. Okay, so what the life is? Tehát И akkor что mi же is az élet? жизнь? Physically, can we do something for ourselves so our body will never get sick? Fizikailag tudunk valamit tenni magunkért, hogy a testünk soha ne betegedjen meg? Никогда не болела. Physically, can we do something the body will keep the use to live as long as we like? És fizikailag tudunk valamit tenni, hogy a test a használatot fent tudja tartani, és addig élhessünk, ameddig szeretnénk? If it is not DNA control the age of the life, and then who or what control the age of human being? És hogyha nem a DNS kontrollálja az életet, akkor ki vagy mi kontrollálja az ember életet? Продолжительность жизни человека. If we change our location in the universe, for example, if we move to Mars, can we live longer there or shorter? А если мы поменяем свою Megváltoztatjuk a helyzetünket az univerzumban. Például elmegyünk a Marsra. Ott hosszabb ideig tudunk élni, vajon, vagy rövidebb ideig? наоборот, меньше. If we move to Moon to live there, yeah, can we live longer? Can we live longer? А если мы переведем на Elköltözünk a Holdra, мы сможем akkor ott vajon hosszabb vagy rövidebb ideig tudunk élni? No, we don't have this experience. Сейчас у нас нет такого Ebben a опыта. pillanatban nincs meg ez a But tapasztalatunk. life means, or age means time. So we need to figure out in the space, in the universe, what's the difference in different locations the time. Но Az жизнь életkor az időt jelent, hogy meg kell találnunk, ki kell tapasztalnunk, hogy mit jelent az idő az univerzum különböző területein, helyein.
the life. And then we have to think, yeah, where we should live. És hogy a különböző helyek irányítják az életet, akkor el kell gondolkodnunk azon, hogy hol kellene élnünk. Yeah, it is very, when we think about this, and seems something it seems physically, probably we can change. És amikor ezen gondolkodunk, úgy tűnik, hogy valószínűleg fizikailag tudunk valamit változtatni. According the way of reproduction of human beings and other animals, can you imagine if a higher spirit connect with human being and the reproduce our next generation, and this new generation, how about their DNA? És ismerjük ugye azt a módot, ahogyan a reprodukció zajlik, az emberi lény és az állatok reprodukciója. El tudjuk képzelni azt, hogy egy magasabb szintű lény létező kapcsolódik egy emberrel, milyen lesz a következő generáció DNS-e? Yeah, to have together to reproduce a new kind. Some are good and some are worse. Some better, some worse life. Vannak erre már példák, hogy a különböző életformák együtt reprodukálódnak, és ennek az eredménye van, amelyik jobb eredményt hozott, van amelyik pedig rosszabbat. A higher level of alien married a Chinese, and then they have a child. So what the child ability? Ha mondjuk egy magasabb szintű idegen lény összeházasodna egy kínai emberrel, és gyerekük lenne, a gyerekük vajon milyen lenne, milyen szinten? Chinese, you told? No, a girl. A girl? С девушкой. Tehát egy We do have lánnyal összeházasodna. for example, in shamanism, and the beginning, the god find there are sickness on the earth, and then send ego. Yeah, the ego changed into a human being and married the girl, and they had the baby. The baby called shaman. Ugye van egy ilyen történet a sámánizmusban, hogy Isten látta, hogy betegségek vannak a Földön, ezért leküldött egy sas, elküldött egy sas az emberekre. A sas emberében feleségül vett egy lány, és lett gyerek, akit sámnak neveztek, önkinek a tulajdon. Because the baby have the ability from the higher level spirit and have the body like a human being. Mert hogy ez a gyerek ugye megkapta a magasabb létezőtől a képességeket, és emberi testet kapott hozzá az emberi oldalról. Okay. In this direction, there are also a lot of interesting discussion, probably also a lot of experience. Ebben az irányban nagyon sok érdekes vita folyik, és nagyon sok kísérlet is, meg tapasztalat is van valószínűleg. But in this direction, still we have no way to change ourselves. Yeah, we changed next generation. Okay, how about ourselves? De ha ebben az irányba haladunk, akkor itt még mindig is lehetőségünk arra, hogy saját magunkat megváltoztassuk. A következő generációt igen, de mi a helyzet velünk? And in this visible body, visible life, yeah, we can do this, but who we are, who I am. És ugye csinálhatunk ilyet ezzel a fizikai látható testtel és élettel, de ki vagyok én valójában?
we are a human being. We have body, energy, and spirit. Мы люди. Emberi lények vagyunk, így hát van testünk, energiánk és szellemünk. But here, when we have this question, who I am, so how can we feel self? Но здесь, когда у нас Felmerül ez a kérdés, hogy ki vagyok én, akkor ez a kérdés, hogy hogyan érezhetjük az önvalónkat, hogyan érzékelhetjük. In this field, again, there are a lot of experience and knowledge. Ezen a területen is nagyon sok tapasztalat és tudás van már. It seems in all religions, all spiritual practice have the same idea. If we meditate deeply, we will experience who I am. We will understand who I am. Minden vallás és spirituális gyakorlás azt mondja, ugyanarra a következtetésre jutott, hogy ha meditálunk, mélyen meditálunk, előbb-utóbb megértjük, hogy kik is vagyunk mi. Okay. During the past state, many people experienced you can leave the physical body and you exist in another world, another space. És a megfigyelés állapotában már sokan megtapasztalták, hogy képesek elhagyni a fizikai testet, tehát el tudjuk hagyni a fizikai testet, és egy másik térben tudunk létezni olyankor. And then suddenly we understand, we still are alive. We feel we are alive. And we still live in the space, in the universe. És közben, miközben ez megtörténik, megértjük, hogy még mindig egy élet élő lények vagyunk, és még mindig itt létezünk az univerzumnak egy valamelyik dimenziójában. What the life is. И затем, когда мы уже De amikor возвращаемся, visszatérünk a testre, akkor elkezdünk gondolkodni azon, hogy mi az élet. Suddenly, we something feel. The life has different kind of dimensions. и мы внезапно Hirtelen ощущаем, megértjük, hogy az életnek különböző dimenziói vannak. There are like 2-dimension lives, 3-dimension lives, 4-dimension life, 5-dimension lives. есть двухмерная Vannak жизнь, kétdimenziós, 3-4, illetve 5-dimenziós életek, életformák. And then we can understand, we can somehow to think about the life. There are lives with the physical body. There are lives without the physical body. и тогда мы начинаем Akkor размышлять, elkezdünk gondolkodni az életen, és rájövünk, hogy vannak fizikai testtel rendelkező életformák, és vannak fizikai test nélküli életformák is. Without physical body, for us, it's difficult to tell this is the life. Fizikai test nélkül számunkra nagyon nehéz megállapítani azt, hogy igen, ez itt egy életforma. If this kind of life without body also can disappear and come back, it looks like there are physical body. We think this also we call the life. но если такая жизнь, Ezek az életformák, hogyha időnként visszatérnek fizikai testbe, тогда akkor если это megállapíthatjuk, видим, hogy igen, ez az élet. называем это жизнью. In the spiritual direction, we develop ourselves, try to get there. We feel who we are. And we can keep the physical body, we can leave the body. És a spirituális gyakorlás során el akarunk jutni oda, hogy megértjük, hogy tehát, hogy ki tudunk lépni bármikor a fizikai testből, és vissza tudunk térni, és tudunk élni testben tovább. In Chinese,
culture, we call it immortal. A kínai taoista kultúrában ezeket a létezőket halhatatlanok. They are not God. They are human beings, but they meditate, change their body, and then they get rid of death. And then we human beings call this kind of life immortals. Они не боги. Ők nem istenek, hanem halhatatlanok. Nagyon sokat meditáltak, és ezáltal megváltoztatták a testüket. We look at the sky, there are million different kind of stars and planets. Ránézünk az égre, sok millió különböző csillag és planéta, bolygó van. So we are sure, there are different kind of lives also. И мы уверены, Abban что is да. biztosak vagyunk, hogy sokféle életforma is létezik. There are some physical lives they can be developed higher technology, and then they can control the time. És vannak olyan életformák is, akik már magasabb szintű technológiát fejlesztettek ki, és tudják uralni az időt ezzel. Different kind of planet, the time should be different. И Nagy возможно, általánosságban megértjük, hogy a különböző bolygókon az idő is különbözik. So if we have the abilities to travel in the space, like our mind, suddenly from one planet to another planet, and that can be the result. We can control our age. и если у нашего Képessé ума válunk arra, hogy tudjunk utazni az univerzumban, pusztán az elménk segítségével, egyik bolygóról a másikra, akkor ez azt is jelentheti, hogy képessé válunk az életkorunk irányítására. People can live, any life there can live much longer in another planet. És vannak olyan bolygók, ahol az emberek, az élőlények sokkal hosszabb ideig tudnak élni, mint egy másik bolygón. So the life, we get conclusion. The life is not separate from nature, from outer space. Azt a konklúziót levonhatjuk, hogy az élet az nem szeparálódik el a természettől és az univerzumtól. The life determined by the location where we are. És azt is, hogy az életet meghatározza az a hely, ahol vagyunk. It's like the cells in the body. Different organs or cells' life are different. Ez olyan, mint a sejtek a testben. A különböző sejtben lévő testek élete, az eltérő. Some cells die quickly, regenerate quickly. Some cells die slowly and regenerate also very slowly. Vannak olyan sejtek, amelyek nagyon gyorsan elpusztulnak, és nagyon gyorsan regenerálódnak is, és vannak olyan sejtek, amelyek nagyon hosszú ideig élnek, és nagyon lassan regenerálódnak. With thousands of history of meditation, we have the way to understand who we are. De a meditáció 1000 éves története alapján megvan a módszerünk arra, hogy megértsük, hogy kik vagyunk valójában. So, in front of us, there are two ways. One way is physically, how we can change the physical body. И перед нами лежит два. Módszer lehetőség áll előttünk. Az egyik a fizikai módszer, fizikai testben hogyan tudunk hosszan élni. Another way is spiritually, how we can experience the life without the physical body. A másik pedig a spirituális út, hogy hogyan tudjuk megtapasztalni az életet fizikai test nélkül. So now, do you get the idea what the life is? Сейчас Most появилось már van valamilyen elképzelésetek arról, hogy mi is az élet?
Do you know who you are? Tudjátok, kik vagytok? If you don't know, meditate. Next time, tell me. Ha nem tudjátok, akkor meditáljatok, és a következő alkalommal mondjátok el majd nekem. Okay, that's all for today. Good night. Oké, be is fejezzük már. Jó éjszakát mindenkinek. Bye. Viszlát!